Egunon berriro ere. Muy buenos días. Ahora tengo el inmensísimo placer de presentaros a Judka Kelemen. Judka Kelemen es una educadora especialista en educación picleriana. Lleva muchísimos años allí trabajando con bebés y niños pequeños. Fue la responsable de la formación de las nuevas, de las educadoras noveles durante muchísimo tiempo y en la actualidad trabaja en formación. Ahora mismo, cuando termine aquí el viernes, irá a San Sebastián a formar en la formación que oferta ICASI un módulo de esta pedagogía. Sin más, os dejo con ella. Por favor, hemos separado la pantalla para que si sacáis fotografías solamente le saquéis a la ponente, porque no tenemos permiso para reproducir esas imágenes, ¿de acuerdo? Eskerrik asko. Na, akkor sok szeretettel köszöntök mindenkit, és én is nagyon köszönöm, hogy itt lehetek. La traductora se llama Timea Yuhatz. Perdón. Bueno, buenos días. Saludo a todos y todas con gran agrado y agradezco poder estar aquí con ustedes. Mindig nagy örömmel jövök ide Baszkföldre, mert hogy mindig elbűvöl ez a csodálatos vidék, meg az itt élő emberek is. Siempre es un placer para mí venir a Euskal Herria, me hechiza este país y la gente que vive en ella. És a mai napon egy kicsit Elena már említette, hogy a gyakorlatból jövök, tehát hogy közvetlenül a gyerekek között dolgozom a hétköznapokban. Como Elena ya mencionó, vengo de la práctica, trabajo directamente con los niños en el día a día. És a gyakorlaton keresztül szeretnék néhány gondolatot elmondani arról, hogy hogyan csináljuk mi a terekkel kapcsolatosan a kisgyerekek között. Tokio. Y me gustaría un poco hablar sobre, desde la práctica, de cómo trabajamos nosotras entre los bebés y niños pequeños. Szeretnék először mutatni egy fotót Pikleremiről, mert mindaz, amiről ma én mesélni fogok, az az ő útmutatásaiból indult ki. Y me gustaría empezar mostrando una foto de Emmy Pickler, porque todo de lo que voy a hablar partió con ella. Ő Magyarországon egy gyermekorvos volt, és a 30-as években kisgyerekes családoknak volt a gyerekorvosa. Emmy Pickler fue una pediatra en Hungría. En los años 30 del siglo pasado trabajó como pediatra privada de familias. Természetesen a gyógyítással is foglalkozott, de igazából a betegségek megelőzése érdekelte őt, és a gyerekek fejlődése, hogy hogyan fejlődnek bizonyos területeken. Naturalmente, si los niños se enfermaban, les curaba, pero lo que le interesaba sobre todo era el desarrollo de los niños, el desarrollo sano físico y psíquico de los niños. Könyveket is írt a szülők számára, amelyben konkrét tanácsokat adott nekik, hogy hogyan legyenek együtt a gyerekükkel. Y todavía como pediatra familiar escribió un libro, varios libros para padres, en el que los que daba consejos de cómo educar a sus hijos. És az egyik ilyen tanács az volt, hogy hogyan rendezzék el a teret otthon, hogy a kisgyerekük békésen és önmagát megismerve játszhasson és tevékenykedhessen. Y uno de los consejos se refería a la distribución del espacio, cómo disponer de los espacios en casa para que el bebé, el niño pequeño, pueda jugar y moverse a su gusto. Ez a könyv, vagyis ezek a rajzok az egyik könyvéből vannak. Estos dibujos son de uno de sus libros para las madres. És talán látják a rajzokon is, hogy mennyire fontosnak tartotta, hogy a gyerekeknek külön területe legyen a lakásban is, tehát ahol együtt vannak a szüleikkel. Y podéis ver en los dibujos que ella vio como absolutamente necesario que el niño tenga su sitio propio en la casa. Aztán 1946-ban felkérést kapott az államtól, hogy hozzon létre egy csecsemő otthont, főleg olyan szülők gyerekei kerültek először ide, akik TBC
szenvedtek, tehát egy ideig éltek itt a gyerekek, aztán később olyan gyerekek is, akiket elhagytak a szüleik. En 1946, después de la Segunda Guerra Mundial, el Ministerio de Salud encargó a Emmy Pickler a crear una casa cuna. Y los primeros niños que habitaban la casa cuna eran niños cuyas madres tenían tuberculosis, luego vinieron también niños abandonados. És ehhez kapott egy épületet Budapesten, ami ma is egyébként a magyar állam tulajdona, csak arra kapta, hogy használja, és ott létrehozott egy csecsemő otthont. Y la casa cuna funcionaba en este edificio, que veis aquí la imagen, y es un edificio estatal hasta hoy día. Mi Pickler solo pudo utilizarlo para orfanato. És hát tulajdonképpen én innen jöttem, vagy innen jöttünk Tímeával, mert hogy ma már nem csecsemő otthon működik, hanem bölcsöde ebben az épületben. Esta es la casa de donde venimos, donde hoy ya no hay casa cuna, pero hay una escuela infantil. És talán látják, hogy ez a ház nem példaértékű épület, hiszen nem bölcsödének készült, hanem egy villa volt. Esta casa se construyó para vivienda familiar, aquí vivía una pareja, veis que no es una construcción explícitamente hecha para escuela infantil. Ugye eleve nem jó az, hogy emeletes, tiene varios pisos. És nagyon kicsik a szobák benne. Y las salas son muy pequeñas. De az nagy előnye, hogy nagy ablakai vannak, és világosak ezáltal a terek. Pero la gran ventaja son las ventanas muy grandes. És hogy Budapest zöldövezetében van ez az épület, ezért nagy kerttel és udvarral is rendelkezik a ház. Entonces las salas son muy luminosas y además está en un área donde hay mucho verde y también tiene la casa grandes jardines. Tulajdonképpen, ugye mivel nem jók az adottságai a háznak, ezért csak 3 csoportunk tud működni, tehát 3 bölcsödei csoportunk van. En la casa solo podemos tener 3 aulas de la escuela infantil. Mert Magyarországon törvény írja elő, hogy emeleten nem lehet bölcsödei szoba, ezért csak földszinten tudunk bölcsödei csoportokat nyitni. Porque la norma en Hungría prescribe que las escuelas infantiles tienen que tener sus aulas en la planta baja, no pueden estar más arriba. De a zöldövezeti jellege miatt viszont az nagy előny, hogy minden csoportnak van külön udvara és külön kertje is, tehát a szobákon kívül. Pero por la ubicación, la gran ventaja es que cada sala tiene su propio patio y su propio jardín. Szokták is mondani a gyerekek, amikor megyünk a kertbe, hogy ez a mi kertünk. Milyen fontos nekik, hogy saját kertjük van egy ilyen nagy ház körül. Cuando salimos por la mañana al patio y el jardín, los niños siempre suelen decir nuestro jardín. Entonces vemos lo importante que es para ellos tener su propio jardín. Magyarországon tulajdonképpen előnyös helyzetben vannak az anyák meg a családok, mert olyan törvények vannak, hogy egészen 3 éves korig otthon lehet maradni a kisgyerekkel. En Hungría las regulaciones hacen posible que las madres queden en casa educando a sus hijos hasta los 3 años de edad del niño. Son normas sociales. Ezért nem mindenki jár bölcsödébe, ugye a születendő gyerekek közül, hanem különböző életkorokban kezdenek el járni, tehát a szülők lehetőségeinek megfelelően. Por tanto, los padres tienen la posibilidad de no tener que llevar a los niños a la escuela infantil. Y así también resulta que entran a diferentes edades. Ezért nálunk nem tudunk kis csoportokat, tehát kis csecsemőkkel indítani csoportokat, mert általában a legkisebb gyerekünk az 10 hónapos. Y aunque la edad mínima son 6 meses de entrar en la escuela infantil, no tenemos bebés pequeños, no suelen venir antes de los 10 meses de edad. De a leginkább jellemző kezdés az 15 hónap, vagy vannak, akik csak 2 éves korban jönnek először a bölcsödébe. Y por lo general, los niños entran en infantil a los 15 meses o a los 2 años. Ezért a csoportjaink összetétele vegyes életkorú, tehát egészen 10 hónapos kortól sokszor 3,5 éves korig minden korosztály megtalálható.
Nosotras tenemos aulas de edades mixtas en la que puede haber desde bebés de 10 meses hasta niños de 3 años y medio. Egy csoportban, egy tanéven belül mindig ugyanazok a gyerekek járnak, és ugyanazok a gondozónők is, tehát hogy nem cserélődnek, a nagyobb gyerekek nem mennek át más csoportokba. Entonces, los niños no cambian de aula, permanecen en el mismo aula durante todo el año y las educadoras también. És a hétköznapokban minden a adott csoportnak a területén, tehát a szobában, az udvaron vagy a kertben történik. Y los espacios también son fijos, entonces cada grupo tiene su aula, tiene su patio y tiene su jardín, y los grupos no se mezclan. Közben itt egy hátsó képet is megmutatok a házról, ez éppen egy téli fénykép. Vemos aquí otra imagen de la casa desde el jardín, es una foto de invierno, como podéis ver. És most éppen itt két udvart látnak, tehát egy ilyen fakerítéssel el van választva a gyerekek udvara, ez az egyik udvara, és a túloldalon van a másik csoport Y udvara. podéis ver allí una valla en el fondo marrón que separa uno de los jardines de los patios del otro patio. Fogják majd látni a fényképeken is, hogy a Pigler pedagógiában sok mindenben az állandóságra és az egyszerűségre törekszünk. Veréis luego en las imágenes que proyectaremos que en la pedagogía Pigler vemos como es un punto básico la simpleza, la sencillez y la estabilidad. És a másik szempont az is, hogy jól használhatóak legyenek ezek a terek a gyerekek számára. Otro punto básico es que los espacios se puedan utilizar bien y desde el punto de vista de los niños. A gyerekek és a felnőtt biztonsága érdekében is egy légtérben helyezkedik el a játszószoba, a fürdőszoba és az alvó vagy a pihenőhely is. Entonces, por la seguridad de los niños y de los adultos, en un mismo espacio tenemos la zona de juego, la zona de comer y el cuarto de baño. És nem falakat, hanem térelválasztó rácsokat használunk a terek szétválasztására. Y también la zona de descanso, obviamente, juego y descanso. Y en vez de separar estas diferentes zonas con diferentes funciones con paredes, utilizamos vallas. Így a gondozónő mindig halló és látótávolságban van a gyerekektől. Esto permite que la educadora siempre esté a distancia de ver y oír de los niños. A lehető legjobban áttekinthető számára az egész tér, bármilyen munkafázisban is tevékenykedik. Y el espacio es muy claro, en cualquier momento de su trabajo esté la educadora en él. Sokan szoktak minket kritizálni ezekért a rácsokért, hogy miért rácsokat használunk. Solemos recibir crítica a causa de las vallas. De a gyerek szempontjából pedig úgy gondolkodunk, hogy a fekvő csecsemő is, vagy a legkisebbek is jól láthatják a felnőttet ezáltal, hiszen a rácson át tud látni. Pero nosotras tomamos el punto de vista de los bebés y un bebé tumbado puede ver a través de la valla, no podría ver a través de la pared. Aztán a biztonság érdekében a szekrényeket, az ágyakat, mindent rögzítünk a falakhoz. Otra medida de seguridad es que las camas y los estantes están fijados al suelo o a la pared. Az ajtók nyílásaihoz egy ilyen saját készítésű újvédelmi rendszert dolgoztak ki. Y esta es una valla que se abre y allí veis una tela que protege para que no se pillen los dedos los niños, que es fabricación casera. Tulajdonképpen egy ilyen bőr van a két létszel oda rögzítve az ajtó nyílásához, hogy a gyerekek még véletlenül sem dughassák oda az ujjukat. Es una especie de tela médica fijada allí para que los niños no puedan introducir los dedos y hacerse daño. Mivel a jól használhatóságra törekszünk, ezt már említettem, ezért az is fontos, hogy ne csak a gyerekeknek legyen jól használható, hanem a felnőtteknek is. Tehát, hogy arra törekszünk, hogy a gondozónők számára
minden közel legyen, tehát hogy a keze ügyében legyenek a tárgyak. Entonces es muy importante que el espacio se pueda utilizar bien, y tanto desde el punto de vista de los niños como de los adultos. ¿Qué quiere decir esto? Que todo esté a mano para la educadora. De természetesen azért vannak olyan helyzetek, amik előre gondolkodást igényelnek a felnőttől, és oda kell készíteni egy tárgyat ahhoz, mielőtt megkezdi a gyerekekkel való gondozási szituációt. Naturalmente hay situaciones que necesitan preparación previa. La educadora siempre tiene que prever lo que va a hacer y preparar de antemano los objetos necesarios para cada operación. A térben, a gyerekek terében soha nincsen felnőtt bútor. Tehát csak olyan tárgyak vannak, olyan eszközök, amik a gyerekeknek valók. En el espacio de los niños nunca hay muebles de adulto, solo aparatos y objetos de utilización para los niños. Ez a fotel ugye az étkezéshez való, egy ölben evő gyereknek az étkezésére, és mielőtt az ölben evő gyerek eszik, ezt a fotelt ide készítem. Tehát, hogy ez nincs benne a térben, hanem előkészítem. Veis aquí un sillón en el que la educadora da de comer a niños que todavía comen en el regazo, pero este mueble no está aquí, sino antes de tomar en brazos al niño a quien voy a dar de comer, saco este mueble de donde está guardado y lo pongo en la zona de comer. És akkor most mutatok egy gyereknek való tárgyat, ugye, hogy a fotel után egy sámli, vagy egy gyerekeknek való szék, ami az ő méretüknek megfelelő. Y esto es un mueble para niños, es un taburete, que veis aquí 6 taburetes a la mesa. Ugye fontos szempontnak tartjuk, hogy a gyerek lába teljesen leérjen az alapra, tehát ott tudjon támaszkodni, és ő maga tudja ezt a sámlit használni. Es importante que cuando un niño se sienta, los pies le lleguen al suelo. También es importante que pueda él solo sentarse sobre este mueble. És szándékosan nincsen háttámlája, mert hogy az a tapasztalatunk a gyerekek megfigyelései alapján, hogy egy ilyen székre sokkal könnyebben rá tudnak ülni a gyerekek, mint egy háttámlás. Y no es casualidad que no sea una silla con respaldo, porque en nuestra experiencia los niños manejan mucho mejor este tipo de asiento que una silla. Hogyha megfigyelik, a gyerekek először általában így átterpesztett lábbal ülnek rá a székre, és nagyon nehéz nekik így leülni, tehát hogy arra figyeljenek, hogy mögöttük van a szék. Bien, habéis visto los gestos, la traducción no será muy buena, pero las primeras veces los niños pasan un pie por encima o abren las piernas para poder sentarse. Es muy difícil ponerse delante de una silla y sentarse para atrás para un niño. És az sem mindegy, hogy ezt a sámlit mikor ajánljuk egy kisgyereknek, hogy mikor kínáljuk fel először, hogy na, most már esetleg megpróbálhatsz ráülni. Y también el momento en el que ofrecemos el taburete, a qué edad ofrecemos el taburete, a qué nivel de desarrollo, también es un punto importante. Tulajdonképpen az önálló tevékenységük megfigyeléséből hozzuk meg azt a döntést, hogy egy gyerek érette már arra, hogy felkínáljuk neki ezt a sámlit. Entonces, ¿cómo decidimos qué niño está ya apto para utilizar el taburete? Pues observándole durante su tiempo de actividad libre. Ha azt látom már, hogy a játékokat arra is használja, hogy ráüljön, mondjuk egy vödörre vagy egy tárra, akkor azt gondolom, hogy már erre a székre is rá fog tudni ülni. Si durante su actividad libre veo que el niño ya utiliza objetos para sentarse sobre ellos, por ejemplo un cubo o un balde boca abajo, y se sienta sobre ellos, quiere decir que ya tiene esta capacidad de poder sentarse sobre un taburete. Azért meséltem egy kicsit részletesebben előre a sámliról, hogy talán érzékelhetik belőle, hogy mennyire átgondolt minden egyes tárgy, amit a gyerekeknek kínálunk vagy adunk. Entonces me he tomado la libertad de hablar con tanto detalle sobre el taburete para que vean lo muy importante que son para nosotros los detalles más pequeños. Mindig próbáljuk a gyerekek fejlettségét és a szempontjait maximálisan figyelembe venni. Siempre tomamos en cuenta hasta el máximo
el nivel de desarrollo de los niños. És hogyha szükségét látjuk, akkor bizonyos szinten módosítjuk a környezetet, Por tanto, si lo vemos necesario, modificamos el entorno. de ez a módosítás ez mindig egy nagyon átbeszélt, előre átgondolt szituációban jöhet csak létre. Las modificaciones siempre son el resultado de un largo proceso de análisis. És a gyerekeket fel is készítjük erre, tehát hogy ők tudnak arról, hogy meg fog változni a tér, Y siempre, para cada cambio, preparamos a los niños. és azt is tudják, hogy mikor fog megtörténni ez a változás. Entonces siempre saben lo que va a ocurrir y cuándo va a ocurrir. Előtte általában 1-2 nappal szoktunk nekik erről beszélni. Si pensamos que es necesario un cambio en el entorno, les preparamos con un par de días de antelación. És tulajdonképpen itt egy ilyen módosított környezetet látnak, ugyanis egy olyan kicsi fiú került ebbe a csoportba, akinek szüksége volt egy lekerített külön játszóhelyre. Y aquí vemos un entorno modificado porque entró en el aula un bebé que necesitaba un espacio propio. Itt láthatják éppen, Aquí podéis hogy ő ott verlo. tevékenykedik, és körülötte pedig a többiek játszhatnak. Él puede estar activo en su zona protegida y los niños alrededor también pueden estar activos. en su Körülbelül zona. 4-5 hónapig volt ez a lekerített rész, és most már nincs szüksége rá, úgyhogy már megszüntették ezt az elkerítést, tehát megint Necesito- használható a szoba. De este espacio unos 4 o 5 meses y luego se pudo quitar la valla. És most arra gondoltam, hogy szeretném meghívni önöket abba a szobába, amiben én dolgozom, Y me gustaría ahora invitarles a la sala donde yo trabajo és szépen elkezdünk egyre beljebb és beljebb menni, és egy kicsit mesélek arról, hogy miért van úgy, ahogy látni fogják. un paseo virtual donde iremos adentrando poco a poco y voy a ir contando lo que vemos. Hát ez az öltözőnk, ahol a szülők öltöztetik le és fel a gyerekeiket. Ez egy folyosóból kialakított tér, hát eléggé ilyen szegényes a látvány. Bueno, estamos en el umbral de la antesala, donde los padres llegan con los bebés y los niños y es aquí donde les cambian, les desvisten y les visten para entrar. Itt láthatják például azt a fotelt, amit az előbb bekészítettem a térbe, ugye a gyerekek terébe. Es un pasillo que se tomó parte de un pasillo para tener este pasillo y allí se ve el sillón que ya mostré en la foto anterior. Sajnos annyira kicsik a tereink, hogy hát ilyen tárolásra is használjuk ezeket az öltözőket, mert hogy nem tudjuk máshol tárolni a szükséges bútorainkat. Lamentablemente los espacios son muy pequeños, entonces la antesala también se utiliza para almacenar muebles, no tenemos almacén. Itt láthatják a gyerekek öltözőszekrényeit, aminél az egy fontos szempont, hogy ők elérjék az akasztót, ugye a nagyobb gyerekek már, le tudják venni ők is akár a ruhatartó zsákjukat, vagy a ruhájukat. Aquí es donde los niños tienen sus zapatos, su ropa. Es un punto importante que los niños mayores ya puedan llegar a los ganchos para colgar su propia ropa allí. Mert hogy a terek kialakításánál az is egy nagyon fontos szempont, hogy a gyerekek minél több mindent megtehessenek önállóan, ha kedvük van hozzá. Porque es muy importante adaptar los espacios de manera que los niños puedan hacer lo máximo ellos mismos, de ir autonomizándose. És ez fontos, hogy ha kedvük van hozzá. Ha nincs kedvük, akkor megteszi helyettük a felnőtt. Pero solo si se sienten con ganas. Y esto es muy importante, porque la autonomía no es una obligación. Si el niño no quiere hacer algo, el adulto le ayuda. És hogy mennyire nem ideálisak a körülményeik, most fogok nekik mutatni, hát nem tudom, talán egy 60 éves íróasztalt. Bueno, un poco para mostrar nuestras condiciones, un escritorio de 60 años o más. Amit átalakítottunk pólyázóvá, mert egyszerűen nem fért be pólyázóasztal ebbe a térbe. Que hemos adaptado como cambiador, porque aquí no hay espacio para poner un cambiador. És ezt a
íróasztalt egyszerűen nem lehetett innen kivenni, mert hogy a szocializmusban úgy csinálták a bútorokat, hogy ilyen hatalmas plafonig érő bútorok, és minden össze van építve mindennel, úgyhogy valami kis kockát kiveszünk, mondjuk ezt az íróasztalt, akkor az egész összedől. Entonces el escritorio no pudimos sacarlo porque está todo armado con la pared de tiempos del socialismo. Akkor még így az örökké valóságnak tervezték a bútorokat. Cuando todo se planificaba para la eternidad. És tulajdonképpen egy kis rácsot illesztettünk ennek az íróasztalnak az egyik oldalához, hogy a gyerekeknek legyen mibe belekapaszkodnia, hogyha a szülők öltöztetik őket, akkor fel tudjanak állni, vagy fel tudjanak térdelni, legyen mibe belekapaszkodniuk. Entonces la valla blanca la hemos puesto para que los niños, si quieren subirse de rodillas, ponerse de pie, puedan agarrarse. Egyébként lehetséges, hogy nem sokára meg tudjuk nagyobbítani ezt a teret, úgyhogy remélem legközelebb már ideálisabb képeket fogok tudni mutatni. Es posible que podamos hacer ciertas modificaciones. De talán arra jók ezek a példák, hogy ha nem is mindig ideálisak a körülményeink, megpróbáljuk, és másoknál is nyilván van ilyen, hogy nem minden ideális, akkor megpróbáljuk abból a legjobbat kihozni, ami a gyerekeknek a legjobb szerintünk. También pienso que el ejemplo puede servir para mostrar que aunque las condiciones no sean ideales, siempre pensándolo bien podemos sacar lo mejor de lo posible. És akkor most belépünk a szobába. Y ahora entramos en el aula. És az én szobámban olyan a kialakítás, hogy rögtön az étkező részbe lépünk be mi is, és a gyerekek is, hogyha megérkeznek. Entonces en esta aula, que es donde trabajo yo, al entrar por la puerta se entra directamente en la zona de comer. És tulajdonképpen reggel készítettem ezt a fotót, úgyhogy ez egy ilyen reggelire előkészített teret látnak. Esta es una foto de la mañana, así recibimos a los niños, preparado todo para el desayuno. Fontosnak érezzük, hogy előkészített térrel várjuk a gyerekeket az étkezéssel kapcsolatosan is, és csak azoknak a gyerekeknek készítettem elő, akik nálunk szoktak reggelizni, tehát hogy ez egy ilyen meghívás az étkezésre. Vemos muy importante siempre preparar los espacios esperando de la manera en que queremos esperar a los niños. Aquí he puesto la mesa solo para los niños que desayunan en el centro. És egy kicsit itt is látható a gyerekek fejlettségének a figyelembevétele, hogy van, aki még a Pikler étkezőpadban étkezik, amit itt előlátnak, és ugye van, aki már az asztalnál eszik, és ölben nem eszik reggelit senki. És nálunk azért nincs benne a másik szék, a fotel. Se puede ver aquí que el espacio está preparado según el nivel de desarrollo de cada niño. Hay niño que come todavía en ese mueble que está en primer plano, que es la mesa banco Pikler, y detrás hay una mesa. En mi aula ahora ningún niño come el desayuno en el regazo. És ott hátul látják azt a bizonyos rácsot, amit már említettem. Y podéis ver la valla atrás. Ugyanis az étkező rész el van választva a szobától. Porque la zona de comer está separada por una valla del resto del aula. És van ezen a rácson egy kapu, ami amikor az étkezés zajlik, zárt állapotban van. Esta valla tiene una puerta y cuando es el momento de la comida, la puerta se cierra. És hogy ez a gyerekek hogy megszokják, vagy megtanulják, hogy ez itt, ebben a bölcsödében ez a szokás, hogy bevallom, néha elfelejtem ezt a kaput bezárni, mondjuk mikor az első gyerek megérkezik reggelizni, mert ugye nincs még a szobában senki, és a gyerekek oda mennek és bezárják. Y los niños integran esta norma absolutamente. A veces me olvido de cerrar la puerta cuando todavía hay pocos niños y los niños mismos lo cierran. És akkor itt láthatják nyitott állapotban, és ezt a kaput így rá is lehet fordítani erre a rácsra. Y aquí se ve en postura abierta, está totalmente pegada a la valla. Ezáltal a gyerekek étkezés végén ugye önállóan ki tudnak menni a térből.
Así los niños, cuando acaban de comer, pueden salir solos. És amikor nincs étkezés, akkor ez a kapu nyitott állapotban van, és magát ezt az étkező helyet is használhatják játszóterületnek. En los momentos que no hay comida, la valla está abierta y los niños pueden utilizarlo como zona de actividad libre. És akkor egy pillanatkép így egyben, egy reggeliző kis csapattal, és látják a gondozónőt is, és látják talán, hogy lehet belátni a térbe. Vemos un momento del desayuno, dos niños desayunando con una de las educadoras y pueden ver todo el espacio. És akkor beindulunk a szoba felé. Y entramos en el aula. A gyerekeknek a játszóhelyét úgy próbáljuk meg kialakítani, hogy minél kevesebb legyen a tiltanivaló. Es muy importante en la disposición del aula que minimalizar las prohibiciones. És a játékok kiválasztásában pedig nagy segítséget jelentenek számunkra a Pikler pedagógiai kutatási eredményei, ugye a 0-tól 3 éves korig végeztek egy ilyen kutatást. Que no haya cosas peligrosas que haya que prohibir. Para la disposición del espacio nos basamos en las investigaciones que se llevaron a cabo en el Instituto Pikler sobre los espacios, los aparatos para la motricidad y los objetos de juego. És tulajdonképpen nem csak ugye az étkező részt készít elő, hanem a gyerekek játszóhelyét is, ott hátul látják, hogy már vannak lerakva a térbe játékok. Y preparamos para los niños todos los días tanto la mesa para comer como el espacio para jugar. Allí en el fondo se pueden ver ya algunos objetos dispuestos. És láthatják azt is, hogy van mozgásos eszköz, ez a Pikler, ez a hajlított létre, amit pikleretjük létre, az igen. Entonces, dentro del aula hay tanto aparatos para la motricidad como objetos de juego. Ez a szoba, amiben én dolgozom, ez a ház legkisebb szobája. El aula donde yo trabajo es la sala más pequeña de toda la casa. És mindig figyelemmel kísérjük, ugye, hogy a gyerekek hogyan használják a tereket, tehát ezt a játszóteret például. Y siempre seguimos con atención y observamos cómo los niños utilizan el espacio. És ebben a csoport szobában nagyon jellemző volt az, hogy a gyerekek folyton felmásztak valamire, tehát felmásztak a radiátorvétőrácsra, felmásztak az ágya, a mély ágyakra, és ott lógtak mindenfelé. Entonces, aunque ponemos aparatos para la motricidad, como podéis ver allí un arco espaldera que no es Pikler y una rampa que sí es. Az egyik kolléganőm... Pero el aula es muy pequeña, entonces siempre vimos que los niños se subían o al radiador o a las camas, estaban todo el rato subiéndose y colgándose. Az egyik kolléganőm, mikor bejött hozzánk, egyszer azt fogalmazta meg, Jutka, nálatok mindig lóg valaki valahol. Y una de mis colegas, una vez cuando entró, dijo, Jutka, aquí los niños, aquí siempre hay un niño colgándose de algo. És ugye ezt a másik két csoportban nem tapasztalta. Y en las otras dos aulas, como son más grandes, no ocurría. És akkor ekkor elkezdtük gondolkodni, hogy hát akkor valamit változtatni kell ezen a téren. Y nos pusimos a pensar cómo podríamos cambiar este entorno. És már biztosan kitalálták, hogy megváltoztattuk a teret, és megépítettük ezt a galériát a gyerekek számára. Lo que veis aquí, que probablemente ya habéis adivinado, es cómo cambiamos el espacio, pues construyendo este altillo. Amit tulajdonképpen nem a mi ötletünk volt, hanem Németországban egy Pikler bánásmóddal dolgozó bölcsödében láttuk ezt az ötletet. Y tomamos la idea de una escuela en Alemania que trabaja con la aproximación pikleriana. És azóta tényleg nem lógnak a gyerekek a radiátorrácson. Y desde que tenemos el altillo, los niños ya no se suben a los radiadores. Mert hogy sikerült megnövelni a teret. Porque hemos podido aumentar el espacio. És most, hogy ide készültem, mikor
jó pár gyerek fölment a galériára, gyorsan készítettem egy fotót, hogy lássák, hogy használják. Y preparándome para esta charla, hice una foto una mañana, subiéndome yo también. Igazából a térben nem csak a játékra gondolunk, hanem a pihenés lehetőségére is. Es muy importante pensar no solo en la actividad y el juego, sino también el descanso. És ezt a rökit azt hiszem minden kaptuk Spanyolországból. Ez a Szerintem igen, farökit, úgyhogy igen. ezt nyugodtan mondd el, Igen. hogy ez a csodálatos röki, amit itt látnak, azt innen Y kaptuk aquí kipróbálásra. lo que pueden ver es una cama Pickler que se fabricó pues en España, creo, que es fabricación de Almenara. Mert hogy a szocializmusban mindent fémből készítettek, és a gyerekek benti ágya is, hogy jó tartósak legyenek, fémből készültek. Porque por motivos económicos las camas antiguas se hacían de hierro para que duren. Entonces tanto las camas de fuera como las de dentro eran de hierro. És ez az ágy, ez ugyan pihenésre is használható, a gyerekek önállóan fel tudnak a nagyobb gyerekekre menni, bármikor, amikor szükségük van, de játszani is lehet rajta, és most itt épp azt látják, hogy két kislány játékra használja. Entonces la cama es un recinto resguardado que puede tener muchos usos, pueden descansar allí los niños, como tiene una apertura, pueden subir y bajar solos los mayores, pero allí lo utilizan para jugar, también pueden jugar en las camas. És van olyan ágyunk is, ami természetesen a kisebbeknek adhat pihenési lehetőséget. También tenemos cuna para los bebés pequeños, donde pueden descansar. Ide ugye mi tesszük be nyilván a kisebbeket, ők még nem önállóan másznak bele. Obviamente aquí no pueden entrar solos, les ponemos nosotros. Amit ott hátul az ágy mögött látnak a falon, az a családokról készült fotók, amihez a gyerekek bármikor oda mehetnek és megnézhetik. Y allí a la pared se puede ver un marco junto a la cama, a la cuna, donde hay fotos, que son las fotos de familia que pedimos que traigan los niños. Y los niños siempre lo tienen allí al alcance, pueden mirarlo cuando quieran. És akkor, ahogy haladunk tovább, már látnak egy újabb rácsos ajtót. Y a medida que seguimos entrando, vemos otra puerta que es una valla. Ez az ajtó a fürdőszobába vezet. Y esta valla da al cuarto de baño. És nem csak ajtókat lehet látni, hanem ablakokat, ugye, ami mind azt szolgálja, hogy a gondozónő kitekinthessen gondozási helyzetből is a gyerekekre. Entonces, también a los dos lados hay ventanas que permiten que la educadora siempre vea y oiga a los niños que están fuera. És akkor belépünk a fürdőszobába. Entramos en el cuarto de baño. Ugye a másik irányból is láthatják az ajtót, és talán egy kicsit ki lehet ott látni a galériát, lehet látni, hogy lehet kilátni ezen az ajtón. Entonces estamos en el otro extremo del cuarto de baño, se ve la valla por donde entramos y encima las vallas del altillo de la sala. És itt láthatják az öltözés helyszíneit. A fürdőszobánk is nagyon kicsi, úgyhogy minden nagyon szorosan és összeérve található. Ugye a pólyázóasztal, az öltöztetőasztal és a földön is van öltözőhely. Bueno, todo es pequeño, el cuarto de baño también, pero es suficientemente grande para poder ubicar las tres escenas de los cuidados, que son el mueble más alto, que es el cambiador, después de frente está el vestidor para los niños mayores, y aquí más cerca se ve también una alfombra en el suelo, que es el tercer sitio de cambio para los niños más A három grandes. helyszín soha nincsen egyszerre használatban, tehát mindig csak egy gyerek öltözik, annak a helyszínnek megfelelően, ahol az ő fejlettsége tart. Los cuidados siempre son individuales, solo hay un niño dentro del espacio, nunca se utilizan los tres muebles a la vez. Siempre el niño, según su nivel de desarrollo, está en el espacio adecuado. Tulajdonképpen itt azt láthatják, hogy egy téren belül hogyan fejlődik a környezet a gyerekekkel együtt. Pero podemos ver aquí cómo dentro de un mismo espacio
a medida que el niño desarrolla, el entorno sigue su desarrollo. És itt látnak egy ajtót, ami nem rácsos, Y ven una puerta que no es valle, es una puerta ami az udvarra vezet, que da al patio. de talán még érdemes egy picit megállni, itt pont látszanak a csapok, hogy az egyik csap ugye a gyerekek kézmosó csapja, és a másik pedig a felnőtteké, és szándékosan ilyen kisméretű a csap, tehát hogy nem ilyen hosszúkás. Pero merece la pena detenernos un poco también en los lavabos. ¿Sí? El más bajo es para niños y el grande es para adultos. No es casualidad que sea un lavabo pequeño. Mert hogy soha nem mosnak egyszerre sokan kezet a gyerekek közül, hanem mindig egy vagy két gyerek mos maximum kezet, és egy csaphoz két gyerek oda tud férni. Nunca se lavan la mano varios niños a la vez, siempre es uno o máximo, cuando ya son grandes, 2 niños. Szóval azon az ajtón keresztül jutunk ki az udvarra, Y a través de la puerta del fondo llegamos al patio. ami szintén nehéz. Gondoltam, hogy lefényképezem nekik a lépcsőt, amin ki kell jutni az udvarra a gyerekeknek, meg nekünk is. Y no es fácil ir al patio. Pensé también sacar una foto de la escalera que lleva al patio. De annyira nem szép volt a beton lépcső, hogy inkább kitöröltem, és úgy gondoltam, hogy nem mutatom meg, csak elmesélem. Y saqué una foto, pero es tan fea la escalera que decidí no incluirla en esta serie de fotos. De legalább 10 lépcső vezet le az udvarra, Son más de 10 peldaños que dan al mert patio. a ház az egy ilyen domboldalra van építve, és van olyan szoba, ahol nem kell lépcsőn kimenni az udvarra, és van 2 szoba, ahol meg ki kell menni a lépcsőn. Entonces, la zona donde está la casa es una colina y el terreno tiene muchos desniveles, justamente uno de los motivos por los que mi Pickler eligiera esta casa. Pero hay partes de la casa donde la salida está a nivel, pero en nuestra aula no. És a lépcsőkön nem olyan egyszerű ugye közlekedni, de viszont a nehézsége mellett előny is, hogy a gyerekek nagyon profi módon megtanulnak nálunk a szabad mozgás kísérése mellett lépcsőn közlekedni. No es fácil bajar y subir por la escalera, pero una ventaja es que los niños aprenden muy bien a manejar las escaleras. Mert ez egy természetesen abszolút érthető módon a szülők ugye a lépcsőn nagyon óvatosan fogják mindig a gyerek kezét, és úgy vezetik le, viszont itt mi úgy próbáljuk őket támogatni, hogy maguktól jöjjenek arra rá, hogy tudnak a lépcsőn fel és lejönni. La actitud maternal, paternal, instintiva de proteger al niño pequeño es tomarle de la mano cuando baja y sube escaleras, obviamente. Nosotras les animamos a subir y bajar cuando ya están maduros para ellos por sí mismos. És mindig kimegyünk az udvarban, hóban, fagyban, szélben, viharban is, kint játszanak a gyerekek. Siempre salimos fuera, aunque llueva o nieva o truene, los niños juegan fuera. És kint is tudnak aludni, itt láthatják a fémből készült kinti ágyakat. Y también duermen fuera, allí podéis ver las camas de hierro. Amiben természetesen vannak matracok, csak én ezt korán reggel készítettem, és még nem voltak kikészítve a matracok az ágyba. La foto que veis aquí es por la mañana. Obviamente las colchonetas y toda la ropa de cama están dentro y se las va sacando cuando llega la hora de dormir. Mindenkinek saját ágya van, és mindig ugyanott van a helyszíne, és a színek is fontosak, hogy kinek milyen színű az ágya. Cada niño y niña tiene su propia cama y siempre utiliza la misma cama, entonces es muy importante para ellos saber quiénes son sus vecinos, también es importante para ellos el color de su cama. És ami még nagy segítség számunkra, látják azt a piros ponyvát ott fölül, hogy az egy mobil ponyva, és hogy hát ugye az letekerhető, amikor szükséges, és
felhajtható, amikor meg napsütés van, és szeretnénk élvezni a jó időt. Tenemos una gran ayuda, que es el toldo que se ve arriba, esa tela roja, que se puede abrir y cerrar según el tiempo, según las condiciones de tiempo lo requieran. Ezzel a néhány fényképpel csak egy kis ízelítőt láthattak abból, hogy is van ez nálunk. Con estas fotos quería mostrar dar un pequeño gustito de cómo es en nuestra casa. És minden szobának más az adottsága, de az alapgondolatok minden csoportban ugyanazok. Cada sala, cada aula es distinta, la aproximación es la misma. És az egyik ilyen alapgondolat, hogy a tereket úgy kialakítani, hogy abban az egyéni szükségletek is teret kapjanak. Y el pensamiento, uno de los pensamientos básicos es disponer del espacio de manera que las necesidades individuales siempre puedan tenerse en cuenta. Az is fontos, hogy a gyerekeknek legyen lehetősége önállóan tevékenykedni, és lehetőségük legyen az önállósodásra. Es muy importante que los niños tengan tiempo y espacio para la actividad autónoma y también tengan la posibilidad de ir autonomizándose. És ugye azáltal, hogy így egy térben van minden, a felnőtt is mindig jelen van. El hecho de que todo esté dentro del mismo aula, que no sean paredes sino vallas las que separan los espacios de diferentes funciones, permite que el adulto siempre esté presente entre los niños. És ha az önálló tevékenység közben egy kisgyerek úgy gondolja, hogy szüksége van a felnőttre, akkor a rendelkezésére áll. Y cuando en su actividad libre el niño necesite de la atención del adulto, el adulto está disponible. És ez a rendelkezésre állás nem mindig feltétlenül abban merülhet csak ki, hogy oda megy a felnőtt és tesz valamit egy gyerekkel. La disponibilidad no significa solamente que el adulto se acerca y hace algo con el niño. Hanem lehet a szavakkal, vagy csak egy mosollyal is segíteni. La ayuda puede ser en palabras, una sonrisa, un intercambio de miradas. Mert abból is érezheti a kisgyerek, hogy nincs magára hagyva. Que también hacen sentir al niño o a la niña que no está solo. Köszönöm szépen. Agradezco su atención. Eskerrik asko, Jutka. Muchísimas gracias. Yo creo que ahora ya es el momento de invitaros a que subáis, a que nos acompañéis al laboratorio, a conocerlo, ¿de acuerdo? Podéis ir viniendo todos juntos en 5 minutos, si necesitáis pasar por el servicio a tomar algo, lo que fuese, vamos a estar por lo menos hasta la 1:30, ¿de acuerdo? Eskerrik asko.